Gyöngyösi Géza tervezőből lett üzemeltetőmérnök a térségi áramszolgáltatónál. Őt búcsúztatták a Sárospataki kistérség településeinek vezetői. 37 éves munkája zárul most le. Pályája kezdetén a térségi települések energiaszolgáltatásának megoldását bízták rá. Munkájának köszönhetően 187 település és 29 tanya áramellátását sikerült biztosítania az EMASZ-nak. Én voltam a Magyar Elektrotechnikai Egyesület Sárospataki szervezetének titkára. Én minden közvilágítási ankéton, minden közvilágítás fejlesztésében részt vettem, és ezt elhoztam az itt lévő településekre. 1994. december 4-én Sárospatak volt az első város Borsod-Abaúj-Zemplén megyébe, ahol megszűnt az energiafaló lámpatestek, ez alatt értem a 60 wattos izzókat és a higanygőz lámpákat. A társulási tanácsülésen a családsegítő és pedagógiai szakszolgálat, az egészségház, a művelődés háza és könyvtárának mozgókönyvtári feladatellátásával kapcsolatos beszámolói is elhangzottak. A beszámolókkal a tanács tagjai elégedettek voltak. Tájékoztatót tartott a Sárospataki Rendőrkapitányság és a katasztrófavédelem vezetője is az aktuális helyzetről. Az ülés legfontosabb témája azonban az volt, milyen változások következnek a járási rendszer január 1-i felállásával. Nehéz döntéseket is meg kellett hoznunk, hiszen mint ismeretes 2013. január 1-től a járási rendszerek felállásával a következő évi költségvetésben a kistérségi társulásoknak, illetve a munkaszervezeteknek a költségvetésben nincs fedezete. El kellett tehát döntenünk, hogy tudjuk-e vállalni továbbiakban ennek az anyagi fedezetét, megismerve az önkormányzatok jelenlegi gazdasági helyzetét, erre lehetőséget nem látunk. A társulás elnöke tájékoztatta a tanács tagjait, hogy október 1-től az EMASZ bekívánja zárni a József Attila úti ügyfélszolgálati irodáját. A 16 település vezető úgy döntött, írásban kérik a döntés felülvizsgálását. A helyiség és az infrastruktúra biztosítását Sárospatak polgármestere vállalta az iroda tovább működtetéséhez.